Üdvözlök mindenkit, a nevem Mark. A mai videóban egy Counter-Strike 1.6 szerver készítős és hát idézőjelesen konfigolós videót szeretnék nektek bemutatni. Az első lépésben issunk meg egy böngészőt, a leírásban megadok majd egy linket, ami elvezet majd ide. Rámentek letöltés, bejön egy új fül, és rámentek, hogy letöltés mindenképp. Nekem ugyebár már le van töltve, nem fogom még egyszer letölteni. Utána, ahol letöltöttétek, elindítjátok. Itt értelemszerűen ki kell választani a telepítési mappát. Most ez nekem legyen számítógép C, új nappal létrehozás, szerverem 2, mert ugyebár nekem már van egy. Ok, next, start. Megvárjátok, amíg feltelepíti szépen. Hát miközben telepíti, mit kell tudni erről a szerverről. Ez nem olyan szerver, amit hostingoktól bérelünk, például SignHosting, hvg.hu, clans.hu, stb. Ez csak egy kis alapszerver, itt neked nem lesz FTP-d. Hogy mondjam nektek? Ilyet, hogy körvégi zenék, fegyvermodellek, ilyeneket ne nagyon rakjunk a szerverbe, mert a barátaidnak sokáig fogja lefele tölteni, mivel a te számítógépedről fut, és neked nincs olyan gyors neted, mint a hostingoknak. Hát igen, bocsi, egy kicsit most lassú a gépem, most csak 5 GB RAM van benne. A 4-es meghalt, szóval sajnálom. Lassacskán fel is telepíti, ahogy elnézem. Kész, exit. Megnyitjuk azt a mappát, ahol telepített. A program megfelelően van telepítve. Nem tudom, ezt nektek ki fogja hozni, nem fogja, de menjetek rá, hogy megfelelően van. Megnyitottátok azt a mappát, ahol telepítettétek. Van egy ilyen, hogy HLDS. Jobb klik, parancsikon létrehozása. Parancsikont nevezzük át, amire szeretnénk. Tutorial. Hoppá, elértem, bocsánat. Elindítjuk. Game, hát értelemszerűen Counter-Strike. Server name, mi legyen a szerveretek neve? Tutorial. Map, mi legyen a pálya, a kezdőpálya, amit mindig behoz. Legyen most a Dust 2. Network, ezt ajánlom interneten hagyni, mert ha LAN-ra teszitek, akkor csak LAN-ba fogtok tudni játszani. Max Players, ez a max játékos szám a szervereden. Hát ajánlom, ha kicsi a géped és nem olyan gyors a neted, akkor max 12-re ragd, de ha tudod, hogy 5-6-an fogtok fent lenni a szerveren, akkor állítsd olyan 8-ra. UDP port, alapesetben 270 15. Én ezt át szoktam írni, 270 18 lesz most, mert már 270 16 nekem van. RKON password, ez a szerveredhez való jelszó, hogy minden beállításhoz hozzáférj. Ide olyan jelszót adj majd meg, hogy amit más nem fog tudni. Ez most egy tutorial videó, azt adom meg, hogy ASD 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hát ez a Valve Anti-Cheat, hagyjátok ott a pipát nyugodtan. Start server. Be fog elsőnek hozni nektek egy ilyet, ez a tűzfal. Menjetek rá elérés engedélyezése, mert különben mások nem fognak tudni feljönni a szerveredre. Elindult a szerver. Itt minden részletesen kiír, server name, tutorial, by the dust, network, internet, password, itt a jelszó, stb. Hát itt az IP címet, te ezzel az IP-vel fogsz tudni felmenni. Configure, hát itt lehet állítgatni dolgokat, például időlimit, mit tudom én, beállítjuk, hogy 20. Győztes limit legyen 10. Round limit, hány kör legyen 20. Time per round minutes,
hány perces legyen egy kör, legyen 3,5. Freeze time, ez az, amikor a kör elején mozdulatlan vagy, és még nem tudsz megmozdulni, ezt én mindig nullára szoktam állítani. De hát értelemszerűen, ahogy szeretnétek. Buy time, mennyi ideig lehessen vásárolni az adott pályán, az maradjon 1,5. Starting money, kezdőpénz, én 16 000-re mindig átírom. Hát ezek meg ilyenek, hogy friendly fire, társadat tudod sebezni, a takereket, akik a csapattársukat sebzik, azokat hogy be lehet állítani, hogy lehessen sebezni, ne lehessen, stb. Hát itt ilyen statisztika, az FPS-et, pinget, stb. Players, itt ha vannak fenn a szerveren a játékosok, itt tudod kikkelni és bannolni őket. Értelemszerűen most nincs fenn senki, így nem tudsz. Itt ugyanúgy ID-re tudsz adni bant, és szerintem a legfontosabb a szervernél a konzol. Itt például beírjuk azt, hogy status, kiírja, hogy szervered neve, verzió, IP cím, amivel te fel tudsz menni, pálya, játékos, stb. Jó, ezt most tegyük is félre egy kicsit, ez nekünk most nem kell lesz. Ugyanúgy nyissuk meg a szerverünknek a mappáját, én kiixeltem. J-Trike, Addons, AMX Modix. Leírásban megadok majd még egy linket, ami majd ide elvezet. Ez egy admin bejelentkezés plugin. Itt van, hogy AMXX, hát átmenetileg nem elérhető. Leírásban majd adok egy linket, amivel lehet AMXX-et compilálni. Az SMA fájlt töltsétek le. Nyissatok meg egy új fület, és írjátok be .amxx compiler. Itt erre majd menjetek rá. Fájl kiválasztása, ahova letöltöttétek az SMA fájlt, keressétek meg. Nekem jelen esetben, hát valahol itt kellene lennie. Itt van. AMX login, megnyitás. Compile, kész. Átalakította, le is töltötte. Ahova letöltötte, nekem például itt van, hogy scriptek. Megkeresitek a kész AMXX fájlt, meg is van. És azt másoljátok be a szervereteken belül a J-Trike, Addons, AMX Modix plugins mappába, majd a nevét, maga a pluginnak a nevét, azt is másoljátok ki, és a confix plugins.ini-be írjátok be legalulra. És írjátok meg, hogy .amxx. File, mentés. Utána töltsük le ugyanonnan a hlmod.hu-ról a tömörített fájlt. Utána letöltötte, kapunk egy ilyen WinRAR fájlt. Bocsánat, csak ezt egy kicsit odébb húzom, zavar. Addons, AMX Modix Confix, AMX Login. Ezt a mappát a confix mappába másoljuk át. Ja, meg is van. Aztán megnyitjuk. Van egy olyan, hogy login. Na, itt tudunk adminokat beállítani a szerverre. Például most legyen az, hogy tutorial és a jogok. Ha tiéd a szerver, akkor ajánlom, hogy itt a példából a jogot másolt ki, mindenhez hozzá fogsz tudni férni. Ha másnak adsz admint, akkor értelemszerűen kiválasztod, hogy milyen admint szeretnél neki adni. Na szóval, idézőjelet mindig használjátok ilyen macskakörmöt, mert máskülönben nem fog menni. Ez a felhasználó neved, ez a jelszó, ez pedig a jogok. És így fog kinézni, így kell bejelentkezni. Konzolba, játékon belül AMX login, tutorial, enter, és bejelentkezik. A mai videóban csak ennyi fért bele, srácok, mert regisztrálatlan bandicam-mel veszem. A következő videóban ugyanitt találkozunk. Legjobbakat, sziasztok!